Darling, pressed against your railings. Szeretnék nektek sok mindent adni. Szeretnék nektek sikereket adni, de azt tudnitek kell, hogy nagyon hosszú idő kell ahhoz, hogy ezt elérjük. Szeretnék bölcsességet adni, de azt tudnotok kell, hogy meg kell dolgozni érdem. De van egy dolog, amit mi adunk, és ez elkíséri az egész életeteket, ez nem más, mint a mi szeretetünk. Ez az esküvő a szerelmünk és hűségünk hivatalos kinyilvánítását jelenti. Ti előttetek, akik különlegessé teszik ezt, és akikkel velünktek együtt őszintén szeretnénk osztozni ezen az örömön. Anya, apa, ha csak egy rövid szófordulatban kéne benneteket jellemeznem, az akkor a feltétel nélküli szeretet lenne. Talán az Erik fogalmazta meg legpraktikusabban egy példában, amikor rólatok beszélt, és azt mondta, hogy Tamás, hozzátok tök mindegy, hogy melyik napszakban vagy órában jövünk, mindig ott fogtok állni a kapu előtt, integettek és nevettek. Nélkületek sosem jutottam volna el, ahol most tartok. Elhitettétek velem, hogy különleges és akármire képes vagyok. Eddig is, de az elkövetkezendő esztendőkben még annyira fogjuk megpróbálni Rékával legalább egy töredék részét visszaadni nektek, nektek, akik a példaképeink vagytok. Hogy az itt jelenlévő Kocsis Tamással házasságot köt. Igen. Réka Morvai Fragetnessi, weil sie aus eigenem freien Entschluss die Ehe mit Tamás Kocsis eingeht. Ja. Kijelentél Kocsis Tamás, hogy az itt jelenlévő Morvai Rékával házasságot köt. Igen. Tamás Kocsis, wollen Sie aus eigenem freien Entschluss die Ehe mit Réka Morvai eingehen? Ja. Let me feel it all.
Böbe! Hol vagy? Köszönöm szépen az irántunk irányuló bizalmadat és szeretetedet. Mindig szívesen emlékszem vissza arra a pillanatra, amikor karácsonykor elkértem tőled a Réka kezét. Dadogva, össze-vissza beszélve próbáltam összepakolni a gondolatokat, mire csak megfontoltan, és nyugodtan azt mondtad, hát nyög már ki, és én kinyögtem. Aztán, ahogy kinyögtem, megöleltük egymást, és közösen megkönnyeztünk. Bei einem Spaziergang in meiner alten Heimat habe ich einen Baum gesehen. Genau genommen waren es mehrere Bäume, die offensichtlich so gut miteinander harmoniert haben, dass sie mit der Zeit zusammengewachsen sind. Der Name des Baumes war Bufibu, also Buche, Fichte und Buche. Ich war in diesem Moment sehr beeindruckt, wie Dinge trotz vieler Unterschiede oder gerade deswegen so eine perfekte Partnerschaft eingehen können und vereint allen Widrigkeiten trotzen können. Diesen Baum wünsche ich mir als Leitbild für eure Ehe. Seid unzertrennlich, füreinander da, gebt euch gegenseitig Halt und wachst aneinander und miteinander. Um mit den Worten einer Band aus meiner Heimat zu schließen, alt wie ein Baum, möget ihr werden, genau wie der Dichter es beschreibt. Alt wie ein Baum, mit einer Krone, weit, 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 wie weit über Felder zeigt. Die Pudis.